Sziasztok, ez a videó nem azért jött létre, mert utálom a középsulit, sőt, én inkább imádom, na de kezdődjön a videó. Mulatási, én a bulibárom. Drágám, olyan voltál akár egy igazi hős. Okay. Yes, it's a real knife. My weakness, it's small knives. Just let me go. Anything but knives! Tudom. I don't fuck with you. You little stupid ass bitch, I ain't fuck. Jól vagy? Persze, meg se kottyan nekem ez az egész. Hallod, kell mennem 600 kilométeres, már nem érem el a buszt. Van esélyem megnyerni a szépségversenyt, mert nagyon jó fürdőruhát szereztem be. És már csak engedjék meg, hogy egy kérdést feltegyek neki, hogy az oltár elé tudjam vezetni őt. Na szombaton 5 órakor létszíves legyémálok. Igen. Nekem nagyon tetszett a verseny, bár nem értem, hogy miért Rozi kapta a harmadik helyezetet. A Juli annyira csodálatos volt abban a ruhában, az a test, úristen, hát én megőrültem. És nagyon is megérdemelte azt a fotózást. Nagyon megérdemelte. És én... Boldog vagyok, soha életemben nem értem még el ilyen eredményt. Egészen mostanáig sírtam. Azért kicsit rendbe tettem a sminkemet, és Szerintem gondoltam magamat egy igazi szépségkirálynő típusnak. Igazából csak azért jelentkeztem a versenyre, hogy Bende véletlenül se Julira csorgassa a nyálát. Zsanett nagyon gyönyörű volt a szépségversenyen, az én szememben ő a győztes. Zsani nagyon gyönyörű volt a szépségversenyen, az én szememben ő a győztes. Zsanett nagyon gyönyörű volt a szépségversenyen, az én szememben ő a győztes. Zsani nagyon gyönyörű volt a szépségversenyen, az én szememben ő a győztes. Zsanett nagyon gyönyörű volt a szépségversenyen, az én szememben ő a győztes. Zsani nagyon gyönyörű volt a szépségversenyen, az én szememben ő a győztes. Szomorú vagyok, hogy nem tudtam bekerülni az első 3 helyezett közé, de majd jobban ráhajtok, hogy jövőre ez sikerüljön. Te Dominik, miért volt az, hogy a bunyónál ellenem szurkoltál? Nem tudom, én nem úgy gondoltam, én nem úgy gondoltam igazából, az egész az a baj, hogy nem gondolkoztál, nem leszünk így jóban, hogyha tovább félre, én nagyon tisztellek, én nagyon tisztellek. Aha. Nagyon tisztellek. Hát remélem is, hogy ennyiben maradunk, és nem lesz gondunk egymással, jó? Hogy Isten is soha. Akkor további szép éjszakát, kis barát. Nem tudom, miért hívják ezt az egészet ezüstpartnak. Akármerre mentem, nem találtam ezüstöt. Wow! hát Karina már elmondta nekem, hogy kell pasizni. Jó, és akkor így megtalált téged. Ó. Van, aki megfogja, és van, aki még be is vonja. Én kedvencem. Igen. Az a vakont póz. A vakont, igen, a vakont póz. Így. Igen, így. Szerintem ez nagyon jó póz, és amúgy jótékony hatása van az izmokra és a combizmokra, úgyhogy még edzesz is közben. És akkor elműködni, sminkelni, de most majd Paulát fogom megkérdezni arról, hogy kell fiúval is. Hatalmas hírem van. Igen? Tudjátok, hogy holnap ki jön? Nem. Krisztusba. És miért jön le egyáltalán? Hát, mert gondolom így Melcsi néni, hogy így... Hát, de Melcsi néni hazament. Hát ez az. Megjöttem! Mit csinál itt a Dolosta banda?
Hoztam egy megafont, hogy mindenki értse, hogy mit mondok! Megüteni fekvő támasz! Azt hittem, hogy bele fogok fulladni abba a kis vízmocsárba. De nem tudom, hogy éltem túl. Fuss, Ribanc, fuss!